Sziasztok! Én Phoenix Fire vagyok, és ebben a videóban bemutatnám a Xbox 360 Controller unboxing videóját. Amint láthatjátok, éppen szedem szét a csomagolást. Ugye már másodjára szedem szét, mert igazából már egyszerre ki volt bontva, csak gondoltam, hogy csinálok egy unboxing videót, mert úgy már tetszett az unboxing videó, vagy tetszenek az unboxing videók. Hát ugye, amit láthattok, itt egy jó tálnás, amit most szedtem ki az előbb. Maga a csomagolás kicsit már megviselt, ugye? Mert egyszer már amint mondtam, előbb is, hogy szétszedtem. Hát akkor jöjjön a csomagolás, kiszedjük a csomagolásból. Kiszedjük a dobozából. Hát ugye ez nem az a hagyományos kontroller, hanem ez már amihez ugye van a Slim Xbox, és ahhoz gyártanak ilyen kontrollert, ez a fekete színű kontrollert, nem a hagyományos, hanem az a Slim-es verzió. De egyébként jó PC-hez is, tehát elsődlegesként ugye Xboxhoz való, de PC-hez is használható, és én azért vettem meg, mert nekem PC-hez kell majd, ugye azon fogom használni. Ugye mit láthatunk a dobozon? 2,7 méteres, illetve igen, hát több mint másfél méter a kábel hossza, ami elég jó szerintem, nekem szimpatikus. Aztán vannak még ilyen mutatók is hozzá, ezt mindjárt szedjük ki először is a dobozból. Csomagolásából. Ez gyakorlatilag majdnem ugyanaz, illetve hát végülis ugyanaz, mint a Xbox 360, csak PC-hez is használható, ugye. Itt van az a mutatom, és van sokféle nyelven. Ezeket szépen majd elolvasgatom, de nem most. Na, hát vannak mindenféle nyelv, ez nem érdekel minket. Mindenféle nyelvben vannak. Úgy csak a magyar mutatót olvasom el, ha nem haragszatok. Ugye van ez a 270 centis kábel, ugye, amit mondtam az előbb. Ugye ebben nem kell elem, mivel hogy USB-s, tehát vezetékes, de nem kell külön majd elemet venni. Nincs ugye olyan lehetőség rajta, hogy nem akkumulátoros. Ezt különben autós játékokhoz vettem ezt a kontrollert, mert valahogy én nem szeretem vagyis hogy a billentyűzettel irányítani. Tehát mondjuk ilyen, hogy a Need for Speed, meg Grid, meg mi még, hát mivel szoktam még játszani, a Dirt-tel, azokhoz inkább ajánlott ez a 360-as kontroller, vagy kormány, ugye, pedallal együtt. Ja, hát ugye van rajta ez a lényegében úgy látom, hogy ez arra van, hogy ha megrántod a kábelt, akkor nem a kábel szakad el, hanem ugye ez jön szét. Ugye, és ez megvédi ezáltal, hogy tehát megvédi a szakadást.
Na ennyi lett volna ez a kis videó, unboxing videó. Ha tetszett a kis videó, akkor légy szíves megfogsz fel a csatornámra. Mert legközelebb is gameplay-el vagy egyéb más videóval. Sziasztok!